És bátran, föl a fejjel. Gyere, fel a motor gitározni. Így, állj meg ide, jó? Külsőn egy kicsiket változtatom. Gyere, állj ide a gitár elé, jó? Figyelj, nem lesz semmi baj. Semmi baj nem lesz, jó? Fogd meg ezt a gitárt. Jó, minden. Hölgyeim és uraim, köszöntök mindenkit. Nem kell izgulni. A mai alkalommal megmutatjuk önöknek, hogy hogyan lesz valakiből sztár. Ugyebár kérem szépen vettünk egy embert, vettünk egy egyszerű magyar gyereket, református vagy? Hagyjuk ezt, hogy miért? Nem kell beszélni, még nem kell beszélni. A pop ipar sebességéből rájöttünk arra, hogy szüksége van az embereknek idolokra, hősökre, görögül Herodotoszokra, illetve ilyen circenszészekre. És kérem szépen, meg fogjuk tanítani önöket ma este arra, hogy hogyan készül egy ilyen igazi sztár. Mert miből kell dolgoznunk? A múltból kell dolgoznunk. A múlthoz nem viszonyulni kell, a múlthoz nem visszanyúlni kell, a múltat le kell nyúlni. Ezért jöttünk ebbe a gyönyörű környezetbe. És kérem szépen, ott abban a sarokban, ott lőttek fejbe egy gyereket, 44-be, egy néni mondta, és csinálta, és fogunk itt egy remek videóklipet forgatni, találtunk hozzá egy remek alanyt, egy picikét dolgozunk rajta, megcsináljuk a srácot. Tudsz gitározni? Légy szíves, hogy hívnak? Lovasi András. Azért választottuk, igazi magyar név. Havasi András, egy jó magyar név. Ugye azt szeretik az emberek, református gyerek, magyar gyerek, kicsit fölfeláll a haja, az nagyon klassz, mosolygál, légy szíves, fogak rendben vannak, szemüveg intelligens, szeretni fogják. Csinálunk neki egy imidzset. Gitározni tudsz? Hát... András, ugye? Nem baj, megtanítunk. Azt gondolom, hogy ebből a srácból, ebből ki fogunk hozni valami olyat, amit még soha nem látott Magyarország. Szeretni fogják a lányok, szeretni fogják a fiúk. Azért, mert van benne valami intelligens, van benne valami vadító. Mégis nem olyan nagyon fiatal, nem fogunk neki csinálni egy ilyen, ne haragudj, hát profik vagyunk, egy profi, nem kell ezen megsértődni. És vannak itt ilyen, majd legközelebb jobban borotváljatok meg, jó? Mert én nem tudok itt dolgozni, akkor meg fogjuk csinálni a srácot, fogunk neki csinálni egy imidzset. Légy szíves, gitározzál. Lakótelepi gyerek vagy? Hát onnan indultam. Lakótelepi gyerek tud gitározni, cigizni, káromkodni, csajozni, smárolni. Tudsz gitározni. Higgyél magadba. Fogd meg így. Nem lehet. Így, fogd meg így. Meg fogják kajálni. Melyiket? Ezt fogd Amit meg. kimutattál? Igen, azt tudod, ne legyél már. Ez az igen, és mosolyog. De nem azzal a nagyon durva, hanem egy kicsit hanyagol, tudod, olyan felül, ez az felülemelkedetten. Jó, majd lesz egy másik kabát akkor. Folyamatosan penges, nem hagyod abban soha semmikor, érted? Mint a színpadon. Ha fönnállsz a színpadon, akkor is bármi történhet, nem szabad abba hagyni, érted? Nem vannak a csajok. Gondolj arra, a csajok szeretni fognak, utána oda fognak jönni, és kérdezni fogják, hogy mi van a versennyel. Most valami verseny, de ne ilyen kopasz elborultságot, ilyen őrült művészfilmes lovak, meg Jutka átúszik a folyón, ne baromkodjál, hanem rendesen a fiataloknak valami, amit értenek, jó? La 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 ba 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 ba. Tudod, közérthető, igen. Hát ismered te ezt, hát ez a kor gyermeke vagy, nem? Hát jó, egy ötössel több. Azt, hogy... Igen, csináld, és mi rajongani fogunk. Az a... Én azt mondom, hogy át kell törni. De figyelj, áttörünk benned egy gátat, jó? Át fogunk törni benned egy gátat. Így, egészen közel hozzá, és énekelj, ne töröd semmivel. Na, te szép barna lány, Te szép barna lány, rajongjál értem, simogasd hajam, a dioptriámon. Magadat tedd bele, hogy aki vagy. Ez tök nehéz. Havasi, nem? De nem tudom megcsinálni. Mindegy, akkor táncoljál valamit, majd én csinálom. Férfiasan. De szép, hogy volt? De szép barna lány, simogasd hajam. Csinálj a hibából. Szeresd a dioptriám, legyél önmagad.